Hát szervusztok! Nagyon-nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. Leánkák, arra kérlek benneteket, hogy csücsüljetek le oda egy picit a szőnyegre, jó? Aztán utána megígérem, hogy fel lehet majd állni, lehet majd táncolni, kiabálni, tapsolni. Először is szeretnék nektek bemutatkozni, mert mégiscsak úgy illik. Engem Fruzsinak hívnak, és ki tudja, hogy miért jöttem én már ide hozzátok. Na, ki mit gondol? Előadáson, de mit fogok én csinálni? Énekelni bizonyám, és ki tudja, hogy milyen hangszert hoztam magammal, hogy hívják ezt? Gitáron bizony. Na hát, hogy én is egy kicsit jobban megismerjelek titeket, tegye föl az a kezét, aki szeret énekelni. Na, gyerünk kezeket föl! Csajok, nem lehet, hogy nem szeretek énekelni. Akkor tegye föl az a kezét, aki szeret táncolni. De jó! Akkor azt tegye föl a kezét, aki szeret kiabálni. Szuper! És aki szeret tapsolni. Hát akkor nagyon jól fogunk mi itt mulatni. Azt mondjátok még meg nekem. Ki az közületek, aki szokott álmodni? Tegye fel a kezét, álmodni. Ilyen sokan. És mikor szoktunk álmodni? Bizonyán éjszaka, lefekszünk az ágyunkba, behunjuk a szemünket, és elrepülünk Meseországba, pontosabban Álomországba. Képzeljétek el, nekem tegnap éjjel egy nagyon, de nagyon különös álmom volt. Most el is mesélem nektek, jól füleljetek. És majd ti megmondjátok, hogy szerintetek jó álom volt, vagy rossz. Nagyon figyeljetek, hogy mikről énekelek. Láttam szedrecetben, bocát tettem.
anya, mondtam neki. Holnap ugye eljössz velem te is. Köszönöm szépen. Na, gyerekek, mit gondoltok? Szerintetek ez egy jó álom volt, vagy rossz? Persze, olyan csodaklassz álom volt, hogy azt kívántam, bárcsak még sokáig aludhatnék, és sokáig álmodhatnám ezt a sok-sok szépet. Én is álmodtam el szépen. Tényleg? De jó nektek. De azt elfelejtettem én viszont mondani. Most jut eszembe. Kifelejtettem az álmomból, hogy találkoztam én még az álmomban pingvinekkel is. Hát szerintetek honnan ismertem meg őket? Hogy néznek ki a pingvinek? Milyen színűek? Feketék és fehérek, és azt ki tudja megmutatni, hogy hogyan járnak a pingvinek? Igen. Na, mutassátok! Hadd lássam! Úgy, így totyognak, képzeljétek el, és azt mondták nekem, Fruzsi, mi most tanítunk neked egy táncot, és akármerre jársz a világban, főként, hogyha esetleg Gödöllőre tévednél, és gyerekekkel találkoznál, tanítsd meg nekik ezt a táncot, és aztán pillantás alatt pingvinek ki fogtok változni. Úgyhogy akkor arra kérlek benneteket, hogy gyertek ide hozzám, jó, álljatok föl, és gyertek ide mellém. Úgy ezt egy kicsit biztonságban helyezzük ezt a gitárt, ne dőljön el, senkire rá, nagyon klassz. Na hát kis pingvinek, csajok, gyertek már, nem akartok? Na, majd megjön a kedvetek. Na, kis pingvinek, gyertek, álljatok így velem szembe, jó? És akkor mutassátok csak meg, hogy járnak a pingvinek. Hadd lássam. Nagyon klassz. Nem, még nem indul a tánc, még nem indul. A hangszerekkel hallgassanak el, bátran. Nagyon jó, mert hogy előtte még meg kell tanulnunk ám. Na, figyeljetek. Szóval, úgy szól a szöveg és hozzá a tánc, hogy dülöngélve. Totyogjál, csináld utána nyugodtan. Körbe, körbe, forogjál. Szárnyat csapkod. A lábad ráz. Ilyen egyszerű. Ez a pingvin tánc. És az a legügyesebb, aki még kiabálja is a végén, hogy a pingvin tánc. Figyelj, megpróbáljuk még egyszer. Úgy lesz, igen, nagyon ügyes vagy. De előtte táncolunk, figyelj, hogy dülöngélve. Totyogjál, körbe, körbe, forogjál, szárnyat csapkod, a lábad ráz, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc. Nagyon klassz lesz, akkor most, hogy még bátrabbak legyünk a dalnál, megpróbáljuk legutoljára, figyelj! Dülöngélve, totyogjál, körbe, körbe, forogjál. Szárnyat csapkod, a lábad rázd, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc! Nagyon klassz, hát akkor most jöhetnek a hangszerek. És amikor szólok, akkor táncolunk, jó? Na figyelj! Füleim csak, amikor ott veszek. Megjöttek! Na figyelj! Fehér a has, fekete a hát, a hóban látnák a lábunk nyomát. Ha épp a déli sarkon járnánk, ahol nagyon hideg van, párnákkal úszhatnánk, cipő nélkül ballagnánk. Ha épp a déli sarkon járnánk, figyelj, jön a tánc! Meg! A pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk, de most ülök élve, totyogjál. Körbe, körbe forogjál, szárnyat csapkod, a lábad rázd, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc! A hóban alhatnánk, hideg lenne, de mi nem fáznánk, ha-ha, ha épp a déli sarkon járnánk. Párnákkal úszhatnánk, cipő nélkül ballagnánk, ha épp a déli sarkon járnánk. Figyelj, hátra, táncolj! A pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk, de most külön élve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod, a lábad rázd, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc!
szeretnék kérni a kérdést, magadat megtapsolod, mert hogy nagyon ügyes voltál, én aztán láttam minden. Hát gyerekek, látjátok, ilyen egyszerű pingvinekké változni. De azt is elfelejtettem mondani, hogy az álmomban volt még egy cirkusz is. Egy olyan cirkusz, amit elvarázsolt a gonosz boszorkány. Senki nem azt csinálta, amit kellett volna. Mindenkinek elmentek otthonról. Hát így hogy lesz előadás? De figyeljetek, tudok egy varázsigét, amivel vissza tudjuk változtatni, de az csak úgy működik, hogyha mindenki segít. Segítetek nekem? Na, hát akkor úgy szól a varázsige, hogy már ti is segíthetnétek, el kellene itt a nagylány segítség. Szóval, ne üljetek le, mert hogy kell, hogy ez álljunk. Figyelj, úgy szól a varázsige, hogy álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, hetteredette, hettendre. Tehát hetteredette, hettendre. Na figyelj, megpróbáljuk még egyszer. Figyelj! Álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, hetteredette, hettendre. Na de ezt akkor nagyon kéne kiabálni. Akkor a terpez, az zseniális lesz. Csak nehogy szétcsúszál és vágába nekem. Na, figyelj, utoljára elpróbáljuk, jó hangosan mondjad, figyelj! Álljuk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, hepperedeppe, heppendre! Nagyon jó, hát én már itt hallom elő, lehet, hogy a szülők hátul nem annyira hallják, de reméljük, hogy a dal közben. Na, indulhat a dal, és akkor közben azt még mondjátok már el nekem, hogy kikkel találkozhatunk a cirkuszban. Koroccal, hát még? Ki van a cirkuszban? Van a cirkuszban oroszlán. Elefánt. Na, kivel találkozhatunk a cirkuszban? Majommal. Hát azzal is. Tigrissel is, igen. Jó, a gyors nőlávát próbálja, na jól van, akkor lesz előadás. A téboly köd tévány,
Köszönöm szépen. Na hát, azt mondjátok majd nekem, hogy veletek megesette már az, hogy a gonosz boszorkány átváltoztatott titeket valamivé. Nem? Még soha? Hát akkor ti nektek nagyon nagy szerencsétek van, mert én velem nem is olyan rég történt meg az, hogy a gonosz boszorkány átváltoztatott egy békává. Képzeljétek el, hogy még csak varázspálcája sem volt, csak annyit mondott, csiribú csiribá, fruzsi, mostantól kezdve legyél béka. És én pislogtam kettőt, hozzáértem a testemhez, és már ilyen nyálkás volt, és csak annyit tudtam mondani, hogy brek, brek. Na de elmesélem nektek, hogy hogy is volt ez pontosan. Lehet táncolni nyugodtan. Egy napon a boszorkány a békás átot szólta rám, ami így szólt, addig, amit meg nem csókol, a kiválasztott szép király ki, addig fogok a tóban ülni és sírva regetni. Addig leszek zöld színű, míg ide ér a szép szemű, és pattanunk a fehér lóra, vers az átkú messze le. Teltek múltak a nappalok, az erdő bőszen hallgatott. Nem jött erre senki más, csak Tóbiás a félnótás. De én tudtam, addig, amíg meg nem csókol, a kiválasztott szép királyfi, addig fogok a tóban ülni és sírva. Addig leszek zöld színű, míg ide ér a szép szemű, és pattanunk a fehér lóra fel, s az átkó messze le. Na figyelj csak! Majd egy nap eltéve, bedobtam a csávos énem, áponya ízű csomót lehet rám, igaz arcomra, a külsőn visszanyertem, több legyet, de nem nyertem, hát, jaj, így szól. Én mesém, emlékszem még, hogy sírtam én, elvarázsolt békaként. Na és akkor most előkészíti mindenki a két tenyerét, hadd lássam a két tenyereteket, és most nagyon hangosan kéne összeütni. Hazajam! Nyugdíjban is lehet. Addig voltam zöld színű, míg ide ért a szép szemű, és kaptam túl a fehér lóra fel, s az átkó messze lett. S hát képzeljétek, ha végén így lett, happy end. Arra kérlek benneteket, gyerekek, hogy csücsüljetek oda le egy picit. Mert hogy képzeljétek el, ezután a varázslat után elgondolkoztam arról, hogy mi lenne akkor, hogyha nekem is lenne egy varázspálcám, és azt mondanám, hogy csiribú-csiribú változzatok át cicává, vagy kígyóvá. Képzeljétek el, van nekem egy jó barátom, az Éti, és arra gondoltam, hogy őt átváltoztathatnám ezek ki. Belegondoltam, hogy mi is történne akkor, na és elmesélem nektek, hogy mire jutottam. Anya pociában, picerek
esne, kettedne, ha az égi ugrója lenne, gólya lánynak kelepelne, mondjuk most legyek katona. Ha az égi katona lenne, fegyverbe menetelne, ha lufi, ha az égi lufi lenne, fellegedne, most legyen fruzsi. Na hát erre jutottam, hogyha nekem lenne egy varázspálcám, akkor Zétit ezek kiváltoztatnám, de magamat pedig madárrá változtatnám. Mert hogy annyira, de annyira szeretem a madarakat, képzeljétek el, hogy csak na. Írtam is róluk egy dalt. Te is szereted? De jó, hogy hoztad az autót. Ennél nagyon örülök. Na de képzeljétek el, van nekem egy dalom, amit szerintem most nem fogok elénekelni, hanem inkább táncolni fogunk. Mert hogy van egy olyan állat, amelyik bár repül, de nem madár, hanem sokkal kisebb. Melyik ez az állat? Szerintetek? Repülő mókus. Katica bogárka, majdnem színes a szárnya. Pillangó, lepke, úgy bizony. Hát képzeljétek el, ismerek én egy cserpes is lepkelányt. Ott úgy hívják, hogy Lepke Luca. Na hát elmesélek róla egy történetet, mert hogy nagyon-nagyon érdekes, hogy milyen felfedezésre jutott, arról, hogy táncolni nagyon jó, úgyhogy jöhettek ide táncolni, ha szeretnétek, jó? Jó, lerakottam. Na, ha szeretne, nyugodtan ide jöhet táncolni. Pitty-pirítyes pitty-pampan, mire lepke utácska rászállok. Jó hangosan elplecskáltam tegnap délben, amit látott, ahogy a rét fölött a szokásosat repültek. Egy jobbkanyarral a jegenyefánál a bokrokat megkerültek, és lám, a bukfán mit látott? Mókus Mátáé, gyere! Rokták a mókus táncot. És úgy gondolta, tovább száll, lenyűlt is, na de útját álltak, egy hatalmas nagy virágszál, virágporát lepröszkölte, orrát jó megvakarta, hátrafordul és lenézett az édes vízű tavakra, és láma tudta, mit látott, Vidra Vinci. Rokták a Vidra táncot, és lehet táncolni. Aztán gondolkozott, egy végig gondolkozott, tört a helyet, és arra jutott. Hirtelen azt gondolták, ezek mind megőrültek, majd meglátta a terén vergát, és együtt táncra feltültek, hogy la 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 la
gondoltam, hogy most együtt felkerekedhetnénk, és elmehetnénk a vásárba. Vásárolhatnánk állatokat. Úgyhogy mindenki gondolja ki, hogy milyen állatot szeretne venni. Jó, addig én bekészítem ide a gitáromat. Indulunk, indulunk, megérkezünk a vásárba, és azt mondjuk, hogy... Ja! Jó szak vállalkozol! Hát te vigyázz rám, Meli! Megzavarodok, úgy megijedek, elfutok innen. Én elmentem a vásárba, téged nézzel, megyünk először tyúkot! Tyúkot vettem a vásárba, téged nézzel. Mégis van egy fél pénzem. Na hát, hogy egy tyúk van, akkor mit vegyünk már én? Kakas! Jó! Én elmentem a vásárba, fél pénzem. Kakast vettem a vásárba, fél pénzem. Kakas mondja, Gá, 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 kakas mondja, kukuri, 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 kuk
valami, amit kergetni tud. Na figyelj, egeret fogunk venni, mit mond az egér? Cin, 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 cin. Na felkészültetek? Figyelj, akkor! Lehet, hogy már nem emlékeztek. És úgy volt, hogy elindultunk a domb tetejéről, ott még csak lassan mentünk, elindultunk és begyorsultunk. Azt mondtuk közben, hogy fut a kocsi kerekje, domból dalról lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek. Na figyelj, elmondjuk még egyszer. Fut a kocsi kerekkel, domból arról lefele, kanyarok és tekerek, nem vettek a gyerekek. És ugye itt még csak ilyen lassan, komótosan megy az a kocsi, mert hogy még nem gyorsul, bizony, még lassan megy. Fut a kocsi kerekkel, domból arról lefele, kanyarok és tekerek, nem vettek a gyerekek. És már egy picit gyorsulunk, figyelj! Fut a kocsi kerekkel, domból arról lefele, kanyarok és tekerek, nem vettek a gyerekek. Na még gyorsabban! Fut a kocsi kerekkel, domból arról lefele, kanyarok és tekerek, nem vettek a gyerekek. Még gyorsabban! Fut a kocsi kerekkel, domból arról lefele, kanyarok és tekerek, nem vettek a gyerekek. Kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek, nevetnek a gyerekek, kacagnak a gyerekek, ha-ha-ha-ha-ha-ha! És így érkeztünk a gombról. Na hát képzeljétek el, ezzel a fakerekű kocsival lassan nekem is haza kell gurulnom, de búcsúzóul még úgy gondoltam, hogy táncolhatnánk egy jó nagyot. Csak azért, mert ide néztem a kislánynak a pólójára, pulóverére, egy pingvin van rajta, úgyhogy arra volt, hogy eljárhatnánk még egyszer a pingvin táncot. Gyertek ide, jó? Csak hogy emlékezzetek rá. Na gyertek már csajok! Jó buli lesz! Jó, menjél a Lufidért, Lufit is lehet hozni. Gyorsan átismételjük, amíg ide értek, hogy úgy volt a tánc, hogy gülöngélve totyogjál, hadd lássam, körbe-körbe forogjál. Szárnyat csapkod, a lábad rász, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc. Hát akkor, szuperül meg, úgy látom, induljon a nóta, és most minden vele, jó? Na figyelj! Fehér a has, fekete a hát, a hóban látnák a lábunk nyomát. Ha épp
a déli sarkon járnánk. Bánákkal úszhatnánk, cipő nélkül ballapnánk. Épp a déli sarkon járnánk, figyelj a tánc! Ne! A pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk. De most külön kérve, totyogjál, körbe-körbe forogjál. Szárnya csapkod a lábad rázd, ilyen egyszerű ez a pingvin tánc! A hóban alhatnánk, hideg lenne, de mi nem fáznánk. A déli sarkon járnánk. Lehet táncolni, bálnákkal úszhatnánk, cipő nélkül ballagnánk. Épp a déli sarkon járnánk, figyelj, jön a tánc! Mert ha pingvin táncok, táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk. De most külön kérlek, és okosak voltatok. Nagyon örülök, hogy találkoztam veletek, és mindenkinek további gyönyörű napot és jó szórakozást kívánok. Sziasztok! Köszönjük szépen a koncertet, nagyon tetszett. A következő